Szevasztok! Összedobunk egy videót, hogy lássátok, hogyan kell kezelni ezt az Androidot, elég sok kérdés volt, meg ilyesmi. Hogy lássuk, legelső, amikor megnyitjátok az ikont, fogtok látni 3 fület fölül, az egyik egy hotdogot ábrázol, ott tudod összeállítani azt, hogy mit is szeretnél rendelni. Mi most próbaként rendelünk egy mindenes hotdogot, szépen végig kattiktatjuk a belevalókat, majd megadunk belőle egy darabszámot, mi most a példa kedvéért 3 darabot fogunk kérni, és ezt be kell tenni kosárba, és alul láthatjátok a rendelések között, hogy miket kértetek eddig, majd átmegyünk szépen a cím fülecskére. Én itt már gyorsan kitöltöttem a alap tudnivalókat, ezt majd otthon bepötyögitek, a nevemet, az utcát, házszámot és a telefonszámot, ezek fognak kelleni ahhoz, hogy meg tud rendelni a hotdogot. Amíg ezek nincsenek kitöltve, addig nem fogod tudni elküldeni a megrendelést. Megjegyzés rovatba be lehet írni akár közhelyet is, mondjuk egy szórakozóhelyet, vendéglátóegységet, bármit. Majd amikor ezek megvannak, rányomok a megrendelem gombra, meg szépen meg fogja mutatni, hogy mi az, amit kértem, hány dolgot, mit kértem bele, hova kértem, telefonszám, ilyesmi. Majd rányomok a rendel gombra. Na most androidos készülék esetében ezek Gmail-lel működnek, én a rendelést e-mailben fogom megkapni, tehát 2 lehetőségetek van ilyenkor. Az egyik az, hogy Gmailben elkülditek, ez akkor lehetséges, hogyha van internet előfizetésetek, illetve van wifi a közelben, amihez csatlakozhatok. Mi nálunk most van ilyen, Gmailre rányomunk, itt tulajdonképpen egy kész e-mailt fogtok látni, amiben benne van a ti megrendelésetek, és itt fölül lesz egy olyan, hogy küldés gomb, előre ki van töltve, hogy én hova fogom megkapni az e-mailt, megnyomjuk szépen a küldés gombot, kiírja, hogy üzenet küldése, és már kész is van. Elméletileg ilyenkor az elküldött üzenetekben a Gmail esetében meg tudjátok nézni, hogy sikeres volt-e a levélküldés. Amennyiben sikeres, mi megkapjuk az e-mailt és visszük is a hotdogotokat. Köszi a figyelmet. Sziasztok!